Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Vegánséf YouTube csatornán. Ma el fogjuk készíteni a Napfényes étterem nyári slágerét, a Napfényes Super Bowl-t. Gyertek, tartsatok velem most is! Mielőtt elkezdenénk a főzést és megmutatnám az alapanyagokat, kérlek, iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted. Na nézzük, mire is van szükségünk. Láttok itt mindenféle színes alapanyagot. Mangóból fog készülni csatni. Ez egy fagyasztott mangó, ami már kiolvadt, készítünk belőle frissen egy jó üde csípős csatnit. Itt vannak a zöldségek, amivel kezdünk rögtön, mert ennek kell a legtöbb idő. Méghozzá céklát fogunk hasábokra vágni, és édes burgonyát pedig szeletekre. A Napfényesben is hasonlóan készült, annyi, hogy a cukkini lecserélődött céklára, idény jelleggel most nem azt fogom grillezni, hanem egyszerűen csak a céklát. Na de először bevágom ezeket sülni, mert hosszabb idő, és aztán majd dumálhatunk tovább. Fölvágom az édesburgonyát ilyen 1,5-2 centis karikákra, szeletekre, és majd be fogjuk fűszerezni. Fölvágtam az édesburgonyát azért először, mert a cékla meg fogja festeni a késem a deszkát is, úgyhogy maradjon csak szépen narancsárga. Viszont, mivel a céklának több mint duplája a sülési ideje, ezért először csak a céklát fogom betenni a sütőbe, és viszonylag vékonyra szeretném így felvágni, úgymond vékony hasábokra, hamarabb meg fog sülni, és gyakorlatilag mindegy is, hogy milyenre daraboljuk. A lényeg, hogy puha legyen. Mehet ide a tepsire, és itt fogjuk befűszerezni. Jöhet egy kis fűszerezés, ízesítés, a frissen őrölt bors. Egy pici köménnyel meghintem, őrölt köménnyel, ez nagyon jól passzol a céklához, lehet római kömény is, ha szeretitek. Mit akartam még? Hát legyen egy kis olívaolaj, sót tettem rá, nem tettem, akkor egy pici só is mehet, kevés olaj, ugye. Kb. Ennyi, közben a sütőt már bemelegítettem, összekeverem, és a tepsi egyik felén fogom csak hagyni, ami másikra egy negyed óra múlva oda tesszük az édesburgonyákat, és pont együtt lesznek készen. Jó 190 fokon, egy negyed órát hagyjuk. Aztán nézzük az édesburgonya fűszerezését. Ez is lehet tetszőleges, de én most a mi verziónkat megmutatom nektek. Méghozzá egy kevés fokhagyma, ez most legyen 2 gerezd, legyen 2,5, nagyon jó. Szuper, akkor egy pici Vegamix sót, azaz sárga sót fogok használni, amit előszeretettel alkalmazok különböző ételízesítők helyett. Ezekben nincsen nátrium-glutamát, és ez egy nagyon fontos szempont. Ilyenkor jöhet egy kevés olívaolaj, és majd akkor negyed óra múlva mehet a céklák mellé a sütőpapírra. Megmutatom nektek a barna rist, ez már elkészült egy ideje, hiszen ennek a főzési ideje 30-40 perc, úgyhogy ezt most nem akartam itt élőbe elkészíteni. Egy kisebb forralót felteszek melegíteni, és egy kevés nátscukrot szórok bele. Ez a kevés, hát körülbelül egy 7-8 deka, és indítunk egy karamelt. Elkezdett olvadni a cukor, elkezdett forni szép lassan. Fontos, hogy ne égjen meg. Ezen a ponton már mehet is bele a mangó. Dobok bele egy egész fahéjat, picit megtörve, úgy, sőt 2, intenzíven jöjjön ki az íze, kicsit törtem rajta, és van itt néhány csillagánizsom, nagyon különleges ízvilága van, és a mangóhoz kiválóan illik, mehet bele, ez is. Egy nagyon kevés vizet fogok beletenni, úgy, ez természetesen elfőheti majd a mártásunk, és ami még kell bele, az biztos, hogy egy kevés só. Jó, és egy pici chili. Van itt nekem egy kis őrölt, tört chilim, ezzel vigyázzatok, ha valaki nem bírja az erőset, akkor csak keveset, meg minden chili más, van amelyik alig csíp, valamelyiktől leég a hajad, úgyhogy érdemes
tudatába lenni. Ez itt most szépen fel kell, hogy forjon, és utána be fogom sűríteni. Itt a mangós edényem tökéletesen alkalmas lesz. Egy kevés tápióka keményítőt higítok egy pici vízzel. Ez körülbelül hát egy jó teáskanál, evőkanál közötti mennyiség. És egyelőre csak fölöntjük egy kis vízzel, aztán majd a sűrítésnél meglátjuk, hogy mennyire lesz szükségem. Egész nyugodtan följenek ki a fűszerek ízei, a csillagánésból, a fahéjból. Jó, hogyha adunk neki egy kis időt, úgyhogy hadd rotyogjon, tettem rá vizet, nem fog tudni leégni. Na, amíg ez megtörténik, előkészítjük a következő összetevőnket. Ugye említettem, hogy sok nyerset teszünk erre a tányérra, és káposztasalátát fogok készíteni. A napfényesben úgy készítjük, hogy forralunk hozzá egy fűszeres, ízesített levet, egy káposztalevet, egy saláta öntetet, úgymond vizes bázisút, és cékla lével festjük, ezáltal rózsaszín lesz a káposztasalátánk. Lehet, hogy valamelyikőtök már volt, és kóstolta, és azt mondja, hogy ja, igen, nagyon finom az a káposztasaláta, én most nem fogok céklalevet beletenni, egyszerűen fölvágom atomvékonyra, amennyire csak tudom, a káposztákat, és készítünk bele egy jó ízes, savanykás salátát. Szuper, meg is vagyok. Minél vékonyabb egy káposzta, annál jobban átjárják az ízek, úgyhogy ezért is törekedtem rá, hogy megfelelő legyen a vastagsága. Hát persze ennél is lehet még vékonyabbra vágni, de ez már nekünk megfelel. Jöjjön az ízesítés. Teszünk egy pici sót rá, nem kell, hogy atomsós legyen, ez most nem egy vizes verzió lesz, hanem egy fűszeres. Ehhez szükségem van egy kevés almaecetre, mindent ráteszek egybe, és majd jól átgyúrjuk. Pici almaecet, van itt egy kis rizsecet, ez most barna rizsecet, jó erőteljes, intenzív íze van, de hát a káposztának az kell. Ez a savanyított elem a tányéron, úgymond. Jöhet egy citrom. A citrom héját felhasználhatjuk még a mangó csatniba, ha szeretnénk, de ezt most én kihagyom. Ez egy bio citrom, aminek nagyon sok leve van, látjátok, hogy mennyi húsa van, úgyhogy felfogom a magját, nehogy belekerüljön. Egy kevés citromot teszek a mangóba is, hiszen a mangó nem annyira savanykás gyümölcs, elég sok cukrot tettünk alá ugye a karamellnek. Jó, ha ellensúlyozzuk egy kis savval. Mielőtt összegyúrom, még egy összetevőt engedjetek meg, egy pici vöröshagymát teszek még bele. Ezt is jó vékonyra fölszeletelem, ilyen kis kockára. Lehet lilahagymát is beletenni, ez egy picit megfesti. Egy picit megnyomorgatom, szépen belegyúrom a sót, ha megtöröm itt a sejteket, és akkor bejut a só, és egy kicsit levet fog tudni engedni, összeérnek így az ízek. Nagyon jó. Egy valami hiányzik, egy pici édes íz, és egy kevés agavé sziruppal adok neki egy kis édes hatást. Nagyon jó. Ez elkészült. A roppanós káposztasalátánk, úgyhogy ezt így félreteszem, akár hűtőbe is rakhatjátok, de elől is maradhat. És nézzük a mangót, lehet-e sűríteni? Lehet, és akkor nézzük a keményítőnket, amint látjátok, újra össze kell keverni a vízzel, mert letapadt az aljára, ez a keményítőnek a tulajdonsága. És akkor nézzük meg, forrásban van a csatni alapunk, adok egy kis hőmérsékletet, és mehet bele egy kis sűrítés, és ugye itt az a lényeg, hogy ilyen jó zselés legyen, ne egy folyékony valami, hanem úgymond egy ilyen lekvárt tudjunk belőle készíteni, vagy dzsemmet, nem tudom mi a jó szó rá. Egyet rottyan, és készen vagyunk. Ez egy ilyen zselés állagú mártás lehet, vagy csatni, ki minek hívja. Na nézzük a céklánkat, hogy állunk. Aha, jól áll a céklánk, félúton vagyunk, látjátok, hogy elindult a pirulás, sistereg, úgyhogy most jöhet az édes burgonya, amit már ugye beízesítettünk, bepácoltunk. Egyszerűen így a szeleteket kitesszük a sütőpapírra, és mehet vissza. És ezt az olajos páclevet
fokhagymás olajos páclevet is így szépen ráöntöm. Haladunk előre felé, a következő összetevőnk az a fodroskál saláta lesz. Azért ezt hoztam, mert alapvetően az étteremben egy zöld salátával adjuk, egy zöld saláta mixel. Idény jelleg szempontjából ezt a fodroskelt ajánlom, lehet kapni, én ma reggel szedtem ezt, és gyönyörűek, úgyhogy lehúzom így a torzsájáról, erről a vastag szárról, így szépen ezeket is, ez az úgynevezett fekete kell, ez az egyenes, van itt ebből egy lila verzió, ez is megvan, szép vékony julienne lett a salátánk, a fodroskelünk, jöhet az ízesítés, egy kevés szójaszósszal fogom sózni, tamari, úgy, jöhet a pici bors, némi olaj, olívaolaj következik, pár csepp, jó, és a savanyú, méghozzá a citromlé fogja nekünk a savat biztosítani. Elég is lesz, és pár csepp almaecettel pedig még megadjuk így a végeredményt neki. Rámegyek a kis kezemmel rögtön, és elkeverjük. Egy picit más a fűszerezése, mint a káposztasalinak, ugye ebben nincsen hagyma, nincsen rizsecet, nem teszünk bele édeset. Ugye említettem, hogy a gabonák, zöldségek mellett egy hüvelyes is megjelenik. Az étteremben alapvetően főzzük az áztatott csicseri borsót és a lencsét, de most egyszerűbbre veszem a figurát, egy kis konzerv csicseri borsót fogok használni, leszűröm a levét, úgyhogy jöhet ide a keverőtálunkba. Erre is tegyünk valami ízesítést, itt van egy kis petrezselyem, és apróra vágom. Az étteremben egyébként pestót teszünk rá, friss bazsalikomos pestó kerül rá a főtt csicseri borsóra, úgyhogy nagyon különleges ízvilágot ad az is neki. Egy pár csepp citrom, fontos, hogy mindennek legyen íze, csepp olaj erre is mehet. Sót nem kell rátennünk, hiszen ezek az eltett kész csicseri borsók már ízesek, sós páclében vannak a dobozban. Jöhet még néhány friss összetevő, pucoltam egy sütőtököt, igaz, hogy csak ezt a felső felét, és van egy ilyen kis úgynevezett gyalum, ilyen zsülieneket fogok szeletelni, mindjárt mutatom. Ez az, nagyon szépek, egyenletesek, tökéletesek. És ezt is le lehet lazítani még egy kis friss cukkinivel, van abból is még egy darabom, nagyon jól néz ki. Hát ha nem akarjátok, nem is muszáj összekeverni. Erre nem fogok tenni semmilyen ízesítőt. Jó, annyi íz, meg sav, meg olaj, meg mindenféle fűszer van a bólunkban, úgyhogy ezt meghagyjuk ilyen kis nyersere, roppanósra, üde, friss hatásúra. A krémünk a bólon pedig egy humusz lesz, egy jó sűrű, krémes humusz, amit az étteremben saját magunk készítünk, és ez is egy alkotóeleme lesz a bólnak. Hamarosan készen van az édes krumplink a céklával, és jöhet is a tálalás, addig rakok egy kis rendet. Eljött a tálalás ideje, minden alapanyagot ide készítettem, szépen összepakoljuk őket egy tányérra ízlésesen. A barna rizssel kezdünk, tehát akkor egy kis vízezett merőkanálba belenyomkodom, hogy jó, hogy összetapadjanak, és mehet a tányérba. Aztán megpróbáljuk így a színek szerint egymás mellé ízlésesen halmozni az összetevőket. Jöhet a káposzta, mellé a csicseri, mehet mellé mondjuk ez a narancssárga színvilág. Szerintem itt megvan a kontraszt. Fodros kell, mondjuk ide mellé, először a cékla. Nagyon szépen összeaszalódott, látjátok milyen kis ráncos lett. Picit roppan is a külseje, hogy megpirult. Jöhet az édesburgonya, nagyon jól átpuhult, átvette ezt a fokhagymás ízvilágot. Jó, és a végén a humusszal szépen feltesszük itt a koronát, a szósz, a mártás is megérkezik, és tudom, mi van még hátra, a csatni, nem felejtettem el,
de ezt már emígyen fogom rátenni, és a végén egy kis szezámmaggal megszórom még itt a humuszunkat, van itt egy pici zöld levelem. Íme így néz ki nálunk a napfényes ból, már a nyár slágereként megtaláljátok az étteremben. Én most megmutattam, hogy lehet otthon elkészíteni, tudom, nagyon komplex, sok összetevős étel, ezért is mondtam, menjetek el az étterembe, kóstoljátok meg, most már van egy téli változat is, 2 ból van összesen az étlapon, úgyhogy mind a 2-t megkóstolhatjátok, de ha otthon elkészítenétek, akkor adtam hozzá némi útmutatót, változtassatok a zöldségeken, a szószokon, a gabonákon, készítsétek el a saját szuper bólotokat. Remélem tetszett a videó, ha igen, kérek szépen nyomj egy lájkot, oszd meg barátaiddal, és találkozunk a jövő héten is. Sziasztok!